Sziasztok, Vab vagyok, és ez itt az én szerveren, amin quizeket fogunk most csinálni. Első társam T3, RKO, és a másik kicsi 123. Sziasztok. Sziasztok! Tarko, tőled fogom kérdezni elsőnek, hogy hányadas tanuló vagyok szerinted? Terko. Igen, Tarko. Szerintem 4-ös. Hát nem, úgyhogy te most kiestél. Következő. Kicsi, szerinted apám hol volt külföldön? Londonba. Nem. Akkor jó, mind a kettő eddig kiestetek, nézzük. ki Hú, fog azt hiszem, hogy nyerni. London felett volt, nem tudom. Igen, az volt a... Én London felett voltam. Igen, Csak hogy Fölötti találgattam. Na, városban. engem. Jó. Akkor következő kérdésem. Hogy Dinek milyen haja Ja, van? van. Azt honnan tudjam én azt? Hát épp ezért kérdezem. Az volt, hogy ez durva. Na, várj. Én hogyan néz ki, barna? Nem. Nem mondod, hogy szőke. De, Szőke? igen. Hallod? Én Nem mondod. Ki az osztályfőnököm? Kicsi. Na, válasz. Ez nehéz döntés, de... Hú, de mázlista vagy. Én nem osztod nekem míz haját, miért nem osztod nekem? Mit tudom én, na? Azt te tudod. Ó, basszus. Gyerünk, varog az idő. Gyerünk! Igen, és kicsi a mai győztesünk. Gyere kicsi, állj oda. Nem meg. Állj rá. De állj rá, ez a nyertesnek való díj. Nem meg. De hogyha ráállsz, akkor kapsz valamit, úgyhogy ez a nyertesnek való díj. Miért nem estél benne? A halál. Köszi, hogy néztetek, és ez volt Vab Bye. szervere, a quiz.